összességében pont 6 adattak, ami nagyon tetszetős, és iszkarakterben szintén ezek az illatények 10-ben is megjelentek. Illat, íztisztaság, illat, ízkarakter, valamint harmónia jegyek alapján vizsgálják a pálinkákat. A képzett profi szakértők, akik az országos pálinka és törköly pálinka versenyre érkeztek Nyíregyházára. A Korona Hotel dísztermében megrendezett megmérettetésen 3 nap áll a rendelkezésükre, hogy a több mint 300 minőségi pálinka közül kiválasszák a legjobbat. Urlich Attila alpolgármester szerint a verseny megtiszteltetés a város számára. Mi vagyunk az a megye az országban, amely 3 eredetvédett pálinkával rendelkezik. Ugye ez a Szatmári Szilva pálinka, a Szabolcsi Alma és az Újfehértői Fürtös megy, és a város vezetése már régóta szeretett volna itt Nyíregyházán olyan szakmai versenyeket és fesztiválokat is tartani, amelyek a nemzeti italunkhoz, ez a hungarikumhoz, a pálinkához kapcsolódik, és nem csak ez a 3 nap lesz egyébként, amit most a hivatalos bírálattal fog tartani, az önkormányzat utána szeptember 11-én a Sóstói Múzeumfaluban Hello Pálinka néven egy olyan egyedülálló rendezvényt tart, amelyben 13 magyar eredetvédett pálinka egyszerre fog megjelenni, és mellette még 2 pálinka különlegesség is. Ilyen nem volt még az országban egy olyan nagy pálinka fesztiválon sem, hogy a 13 eredetvédett pálinka egyszerre egy helyen volt fogyasztható. A verseny szakmai visszajelzést ad az aktuális pálinka kínálatról és a legújabb trendekről, segíti a minőségi választásban a fogyasztókat. Ennek a versenynek az a specialitása, hogy itt csak a kereskedelmi forgalomba kiszerelt és a kereskedelmi forgalomba kapható ténylegesen a törvénynek megfelelő szóhasználható pálinkákat nevezhetnek be ide a nevezők. Azok a termelők, azok a forgalmazók, akik ezeket a pálinkákat megalkották. Másik jellegzetessége, hogy az egyetlen olyan megmérettetés, ahol az összes benevezett pálinkát egy vegyvizsgálati analitikának, vegyvizsgálatnak vett alá a verseny szervezője, és itt 20-22 paraméterre megvizsgálják ezeket a pálinkákat, akár az alkoholtartalom, akár a metilalkoholtartalom, különböző olyan komponensek, amik az egészségvédelem számára fontosak, illetve olyanokra, amik aztán az érzékszervi jellemző, amiből az érzékszervi jellemzők is kimutathatók. A magyar pálinka első számú hungarikum a verseny a hazai ital népszerűsítését is elősegíti. Mi is azt reméljük, hogy minél többen fogják majd a pálinkát fogyasztani itthon is, és tényleg nemzeti italunknak tartjuk. Ugye azt el szoktuk mondani, hogy Magyarországon már világhírű a pálinka, sajnos még külföldre nem jutott ki olyan számban, és nagyon nehezen tudjuk fölvenni a versenyt azokkal a termékekkel, amik nem gyümölcsből készültek. Nagyon fontos, hogy ez csak gyümölcsből készült, csak hazai gyümölcsből készült termékek. A verseny végén kiadunk egy összefoglaló könyvet azokról a tételekről, amik ide kerültek. Jelenleg ugye itt csak kereskedelmi főzdék, forgalomra szánt termékei versenyeznek, tehát egyértelműen olyan termékek, amiket a közeljövőben vagy már régebben is megvásárolhatok az üzletben. A péntek estig tartó nyíregyházi mustrát az is különlegessé teszi, hogy az amatőr pálinka kedvelők ingyenes regisztrációhoz kötött pálinka kurzuson vehetnek részt, amelyen megtanulhatják a bírálat és a kóstolás legfontosabb alapjait.